Szeretettel köszöntöm Önöket. Immár a hagyományos óvodapedagógiai napokon, Antoni Vid meghívott előadókat pedig különös tisztelettel és szeretettel. 24. alkalommal tartottak óvodapedagógiai napot Hévízen. A hosszú évek hagyományaihoz híven idén is a környező megyék óvodapedagógusait várták a találkozóra, és olyan aktuális témáról tartottak nekik szakmai előadást, mely munkájuk során mindannyiukat érinti. Ezúttal a kiemelt figyelmet igénylő gyermekek befogadásáról és óvodai neveléséről volt szó. Mint a hévízi óvodavezető elmondta, a mindennapok tapasztalatai alapján választották ezt a témát. A mai gyerekek teljesen mások, mint akár a 15-20 évvel ezelőttiek, máshogyan kell velük bánni, más kezelési módot igényelnek. A szülők is mások, megváltozott a család, felgyorsult nagyon az egész világ, és ehhez a világhoz ezek a mai gyerekek az idegrendszerükkel mindenre kénytelenek alkalmazkodni. Azok a nevelési módszerek, amiket még mi tanultunk a mikorosztályunk, és amik akkor beváltak voltak, teljesen haszontalanok, és nem olyan újfajta szemléletmódra és hozzáállásra van szükség, amit nekünk is tanulnunk. Az óvodavezető hangsúlyozta, az egyéni bánásmód és differenciálás nem egy lehetőség, hanem kötelező feladat. Nincs homogén csoport, a szó köznapi értelmében mindenki különleges bánásmódot igényel, hiszen minden kisgyermek más és más. Ehhez adott az óvodapedagógusoknak szakmai tanácsokat, Antal Judit mentálhigiénés óvodai tanácsadó, aki kiemelte. Egyre több a pszichés és magatartás zavarral küzdő gyermek, az óvónők azonban egyre leterheltebbek, és nincsenek is felkészítve az egyes problémákra és kihívásokra. Egészen mások az elvárások. Régen ugye úgy megvoltak a normák, hogy milyennek kell lennie egy normális gyereknek. Most azt mondja a törvény, hogy minden ember egyedi és szociális lény egyszerre. És most már nem az a cél, hogy most egyszerre üljenek, egyszerre álljanak, hanem az, hogy ezt az egyediséget megismerjük és kibontakoztassuk, hogy a gyerek a lehető legjobb önmaga legyen. De a törvényi változások nem hozták magukkal párhuzamosan azt, hogy ehhez segítséget is kapjanak az óvónénik, hogy ez hogyan is lehet. Hogyan lehet 25 vagy 30 teljesen különböző gyereket, ha mondjuk az egyiknek magatartás zavara van, a harmadik verekszik, a negyedik nem is beszél magyarul, akkor hogy lehet ő belőlük egy közösséget formálni? A szakember az előadás során gyakorlati tanácsokat próbált adni a jelenlévőknek arra koncentrálva, hogyan értsék meg a különböző zavarok mögött húzódó gyermek lelki világát, és hogyan tudjanak ehhez praktikusan viszonyulni.